Nézzétek csak, mi van itt. Nézd csak, mi van itt. Nézzétek csak, ez szuper, hol van. Nézd csak. Na? Nézd csak, mit kaptatok. Edinától kaptátok. Igen, ott van rajta Mici Mackó. Vedd ki belőle, ide lerakjuk elefántot, meg a macit, amit mamától kaptatok. Ide rakjuk. Nézzük meg, mi van benne. Mi az? Gyere, bontsad. Tépjük szét. Csak mi van? Tedd ki gyorsan. Nézd csak. Nézzed már, mi van rajta. Nézd csak, kis cica van rajta. Hol a cicuka? Ott van. Mit csinál a cica? Mit csinál a cica? Mit csinál a cicus? Nézd csak, még itt is van. Még egy van. Még egy van. Nézd csak. Nézd oda, ott is van egy cica. Rebecca, hogy csinál a cica? Bibi, hogy csinál a cica? Itt a cica. Hogy csinál a cica? Ott van. Mit mond a cica? Ja, van szívetek. Úgy bizony, de nézd csak. Na, még azt is bontsd ki. Melyik a... Az a Rebecca-os. Csak. Bontsd ki. Mi ez? Bontsd ki, szakítsd ki a papírt. Gyere, szedjük ki. Te is szedheted a tiédet, Bibike. Te meg a másikat, Bibi. Szakítsad. Bibi, gyere ide, Bibikén. Gyere, nézd meg ezt is. Ez a tiéd, gyere ide. Gyere ide. Gyere, nézd csak. Szakítsuk meg. Na, szakítsad. Na, szakítsad. Úgy bizony. Még húzzad. Húzzad. Húzzad, húzzad. Úgy, még húzzad. Húzzad csak. Nézd oda. Húzzad csak. Húzzad. Na? Segít, mama. Most te is. Na? Mi az, Rebecca? Mi Szakítsd ki a az? papírból, szakítsd ki a babát. Itt még kezeddel. Húzd még. Vedd ki a babát is már. Mi van neked, babám? Mi van neked? Vedd ki belőle ügyesen. Szőke hajú kislány. Jaj, egy ember. Júj, de szép. Szép, hol a haja? Öleljétek már, szeretgessétek már meg a babát. Hogy szereted a babát? Úgy szereted a babát? Te! Édes pofa! Bibike, te hogy szereted a babát? Jaj, te! De még mindig van valami. Gyere, csak nézzétek meg. Menjetek oda babával. Ide rakjuk a szőke kislányt. Jaj, de szép. Gyere ide. Na, gyere, Rebecca. Még mi van? Mi van még ott? Nézzem már, mi van benne. Mit kaptak a babák? Várjál, benne tudom. Gyere, Rebecca, gyere segíteni széttépni a papírt. Kinyitni. De várj, Bibi. Mi ez? Mi ez, Bibi? Oh! Nézzed már! Mi az? Mici Mackó, ott van Mici Maci. Mici Maci szándékó! Nézzed csak, Bibikém! Ó, nagyon jó! De hogy lehet Mici Mackózva van? Ezt nézd! Oda nézd, de szuper. Nézzed! Nézd, a Mici Macis ház. Hey! Hol van Mici Mackó? Ott van, ügyes vagy. Összerakjam a Ott kézek, is anya. ott van Mici Maci. Jó. Hey! Adj puszit. Kösz. Babát akarod? Jaj, de szép. Puszit babának, adjatok puszit babának. Aj, mekkora puszit kapott, Rebecca. Aj. Szép baba.
Szép. Ja, ott a szeme, igen. Másik szeme is ott van. És nincs csak milyen jó kis házikó, anya is akart venni. De Mici Mackós a fruti nem találtam volna. Hát ez nagyon jó. Összerakja majd nektek, anya. Itt van hely. Ott a Mici Csinálunk kuskót nektek. Hú, de jó lesz. Ott a méhecske, igen. Nem tudod még mi ez, de majd összerakom, majd azt is felveszik, jó? Öltözzünk le, babám? Csak miért? Bianca, nézzél már nekem. Gyere már, nem nézni miért. Na, gyere már, nézzél miért. Valami nem jó lesz. Mi van nektek? Nézd már vigyázok. Hát itt csak bele lehet bújni. Kukucs! Ott a Marcina, itt vagy. Rebecca, csak itt bele, menj. Jó. Kukucs! Ott a Marci. Hol a Macika? Menjél be. Bujjál be. Úgy, bujjál be. Na menjél be, Cica. Kukucs! Hol vannak ezek a kislányok? Hol vannak ezek a kislányok? Ha-hó! Rebecca! Bianca! Hát jó napot kívánok! Hát mi van neki? Hol van Pipi? Pipi hol van? Hát vagy? Hát mi van neked, drágám? Mi van neki? Nézd már, mi van. Nézd már, mi van. Menj, bújjál be! Bújjál be! Ha-hó, kislányok! Bibi! Bianca! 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 Hello! Hát mi van nektek? Hát mi van nektek? Hol van ez a kislány? Hol van ez a barna kislány? Rebus! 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 Szia! Hogy ez körökös? Itt is egy kukucska. Hát itt is van egy... Hol van ez a Bibi? Hát ez a Bibi! Hát megint elbújt. Itt van, az anya itt van. Hol van Bibi? Nézd, csak nézd hozzá, gyorsan, ügyesen. Itt nézd csak. Itt. Guggolj le, az úgy menjél be. Csücslek, csak így nézd. Így. Nem tudnék kézzel venni. Nem baj, úgyis be. Hagyd a fejedet, hagyd le. Hol van Bibi? Itt van, nagyon itt van. Te, huligánod, ne szibálod. Na, milyen klassz kaptatok Edinától? Jó? Kukucs! Kukucs! Szia, pápá! Integessél meg szívem. Pápá! Szia, gyönyörűségem! Na, ugye, hogy mama mutatja neked, nézd csak. Gyere. Jaj, de jó kis kuckójuk van. Hol vannak ezek a kislányok? Hol van? Látom, hogy ott van. Kukucs! Guggolj le. Húzd le a fejedet. Itt van, mondja csak itt van. Tetszik neked? Nagyon szép. Ott vannak kis kuckótok, ugye? Honnan kijöttök még ma? Igen? Jaj, de tetszik neki. Te! Jaj, de jó! Úgy, látod, milyen ügyes vagy? Úgy Itt ki lehet voltál. jönni. Látod? És akkor nem legyél. Ugyanúgy be is lehet menni, na?
Hogy mész be? Nehogy menj, nézd kézláb. Nézd csak, Bekit, nézd csak, milyen ügyesen bement. Úgy bizony. Kukucs. Kukucs. Itt